Szia! Üdv itt a Rolling Tons csatornán! Ma a norvégiai Trysilből jelentkezem nektek, aminek festői szépségét talán ti is láthatjátok, mert hiszen kisütött végre a nap, így fel is melegedett az idő, már csak fagy. A Scania kínálatát jöttünk el megnézni egy téli tesztvezetés keretében. Lesz itt minden, az új szuper hajtáslánc, a V8-osok és még természetesen az elektromosak is. Tartsatok velünk, nyomjátok meg a csengőt, iratkozzatok föl, tudjátok mi a dolgotok. Köszi! Válassza ön is a Bosch Power akkumulátort és a megbízható motorindítást. Hosszú évekre visszanyúló tradíciókkal bír a Scania Winter, amelynek keretében bemutatják a tojásból frissen kikelt griffeket a norvég ügyfeleknek. Nem sajnálom tőlük ezt az élményt, ám számukra a szakadó hóesés és a tükörjég csak egy normál kedd délelőtt. Az Európa minden szegletéből érkezett Scaniás tesztsofőrök közül több hozzám hasonlóan csak pici gyerekkorában látott ilyen csodákat, ma legfeljebb a mesékben olvashatunk ilyen körülményekről. Kint a közúton is tehettünk egy-egy kört, sőt még egy szűk erdei mellékútra is beengedtek a havas fák közé. A repülőtéren dímbes, dombos szűk utakat váltak nekünk, ha észnél voltál, akkor különösebb gond nélkül végigmehettél az egészen. Persze pici csalással segítették ezt, a 6x4-es vontatókon az egyik tengely részleges tehermentesítésével jó 4 tonnát toltak előrébb az első hajtott tengelyre. A 6x4-es felépítményezett teherautókkal pedig zárt differenciálművekkel csapattunk a hóban. Bár a modern, elektronikus vezérlésű fékrendszerek rendkívül sokat segítenek, azért a fizika törvényeit nem írják felül. Ha még nem tapasztaltál ilyet, elárulom, hogy picit ijesztő érzés, padlóig taposott pedállal, csupán 30-as tempóról is több tucat méteren keresztül kétségbe esetten próbál lassítani a 40 tonna. Nagyon gyorsan megtanítja, hogy a csúszós felület nem játék, a blokkolás gátló jóvoltából legalább az irányíthatóság megmarad ezen a jeges lejtőn is, de a fékút egy tehervonatéval vetekszik ilyen körülmények között. Ha régóta olvasol minket, talán emlékszel, hogy a 2023-as értékesítési eredményekben felhívtuk a figyelmedet, hogy a Scania teljes hazai értékesítésének harmadát a V8-asok adták. Nos, most már azt is tudjuk, hogy ennek az új szuperhajtásláncra átállás áll a hátterében, akkor ugyanis sokan választották inkább a nagymotorost ahelyett, hogy másik márkára váltsanak. Két ismerőst is köszönhettem, a tavaly Magyarországon járt gyári elektromos tesztkamionok is tiszteletüket tették a rendezvényen. Sajnos nem láttuk a vadonatúj C1.4-es villanymotort, amelyet egy villanymotor és 4 fokozat jellemez. Teljesítményben ez a kisebb 2 fokozatú és a 3 motoros csúcsegység közötti űrt tölti be. A villany V8-nál valamivel könnyebb és körülbelül 6%-kal hatékonyabb. A hatékonyság itt különösen fontos, hiszen nem csak az üzemeltetési költségeket, hanem az egy töltéssel megtehető kilométereket is jelenti. Ahogy én is utaltam rá az egyik Scania tesztjében, úgy mostanra már a Scania is tervezett állásidőt emleget a 4,5 órás vezetési idő végén a töltésre. Tehát bizony nem tudod ugyanúgy használni, mint a dízelt. Ez egy velejárója az átállásnak, ezért fontos, hogy ezeket nyíltan kommunikálják a gyártók. Az új Northvolt akkumulátorok 104-es 208 kWh-s modulokat kínálnak, a variálható rendszerben a beépíthető max kapacitás 728 kW. Amúgy az elektromosok rendelési állománya idénre tele, már csak 26-os gyártási helyek maradtak. A legnagyobb újdonság, amelyet láthattunk is, hogy végre a Scania is kínál digitális műszerfalat. Az új műszeregységgel és középső kijelzővel remélhetőleg egy hazai teszt keretében részletesebben is megismerkedhetünk majd. Már csak az évekkel ezelőtt beharangozott digitális tükrökkel kéne beírni a többieket, mára nemhogy a prémium márkák, már mindenki más is kínál ilyet. No, de néhány mondat erejéig szaladjunk végig a felvonultatott gépeken szépen sorban, jégtörőnek következzék mindenkitől egy-egy rövid bemutatkozás.
A 6x6-os hókotró ellene megy mindennek, amit egy életen át tanul a járművezető, nevezetesen annak, hogyan ne menjünk le az útról. Aki azonban ért hozzá, az olyan ügyesen direkt neki megy a falnak, hogy öröm nézni. Mondani sem kell, hogy Norvégiában ezek elég sokat dolgoznak. Szépen megtermett skandináv rönkszállító ez, a műszakilag megengedett szerelvény össztömege 80 tonna. Ennek ismeretében annyira nem baj, hogy az 560 kW-os, azaz 770 lóerős csúcsmotorral specifikálták. A munka körülményeit jól jellemzi, hogy még a daru kezelői fülke is kapott külön fűtést, a biztos előrejutást pedig beépített homokszóró segíti. A svéd jóabb egykaros, horgos konténer emelőjét cipeli ez a 4-tengelyes S-széria. Nem az idézőjelesen hagyományos 4-tengelyes ez, hiszen elől nem 2, hanem csak 1 tengelyt találunk. Hátul a 28 tonnás Tridem csoportban a 2 hajtott híd mögé még egy kormányzott segédtengelyt építettek. A hókotró mellett ez volt a felvonulás másik XT kivitelű gépe, a fényszóróvédőrácsokról és a masszív megemelt első lökhárítóról ismerhetett fel, amúgy ha nem mondom, lehet észre sem vetted volna másságát. Az Israel norvég felépítményező billencsének érdekessége, hogy a teknő egészen előre tolható a nyeregterhelés és ezzel a vonóerő átadás megnövelésére. Billentés előtt természetesen hátratolható a felépítmény, hogy ne saját magát piszkolja össze. 410 kW, azaz 560 lóerő, ez a szuper hajtáslánc csúcsa. A Scania a szó szerint utolsó belső égésű hajtáslánc generációjának tervezésébe üres lappal kezdett annak idején. Az eredmény egy 50%-os termikus hatásfokú erőforrás, amely itt egy jellemző skandináv szerelvény élén dolgozik. A hőskorban V8, sőt V10-es motorok is dolgoztak kontinensünk vontatóiban, mára a Scania az utolsó nagy európai gyártó, amelyik még mindig kínál V-motort közúti járművekbe. Nem tudom, megfigyelted-e, de egyik felépítmény sem ponyvás. A kompozit szendvics pane ugyanis egy picit ellenállóbb a csúnya minuszokkal szemben. A 6x4-es V8-as billencs egy Tridem tengelyes pótkocsit vontat. A Scania Winter egyúttal a skandináv felépítményezők bemutatója is, ez például a norvég Israel egyik billenő platósa, de láthattuk a finn Limetek félpótkocsiját, a svéd Joab konténeremelőjét, vagy éppen az OP Höglunds rönkszállítóját. Gáz van? Szerencsére ez nem baj, hiszen az egészen pontosan 234 kg sűrített földgáz biztonságban a tartályokban lakik. A gázüzemű motorok esetében a kompressziógyújtás nem működik, ezt a Scania is Otto ciklussal, gyújtógyertyával oldja meg. Igen, jól látod, ezt a síkplatós teherautót csak egyetlen hajtott tengely jellemzi. Mindkét első tengelye 10 tonnával terhelhető, ezért kaphatott egy gigantikus, közel 34 méteres kinyúlású Hiab darut, amellyel közel 800 kilót lógathat ki ilyen messzeségbe. Az első generációs kis villanymotort is lecserélik, az eddigi 230 kW helyett immár 210 és 240 kW-ot tud majd a kétfokozatú váltóval társított elosztó fuvarozós alapmotor. Mivel a következő delikvenseink közül 2-vel részletesen is megismerkedhetsz csatornánkon, megint inkább kicsit a háttérről mesélek. Például fontos kiemelni, hogy a Scania elektromos teherautóinak megjelölt teljesítménye az állandó teljesítmény, vagyis ha 450 kW-ot ígér, azt a teljes hatótáv alatt tudja. Nem véletlenül emlegetem annyit a fokozatok számát, míg egy villanyautó akár váltó nélkül is tökéletes élményt nyújt, nagyon nem ez a helyzet egy nehéz teherautó esetében. A 40 tonna megmozdításához a keréken jó 60 000 Nm szükséges, ehhez egy áttétellel 1200 kW-os villanymotor kellene. Ez a probléma áthidalható több különböző áttételezésű motorral vagy váltóval. Utóbbi esetben a nyerges szerelvényekhez legalább 3 fokozat javallott. Amúgy a kisebb és könnyebb villanymotor, valamint a váltó kombinációja hatékonyabb és olcsóbb megoldást eredményez. Eleve sokkal hatékonyabb az elektromos hajtáslánc a például rengeteg veszteséghőt produkáló belső égésű motoroknál. További előnyük a dízelmotorral szemben, hogy a maximális teljesítményhez tartozó fordulatszám a hatékony üzemelési tartományokba esik. Amúgy pont a hajtáslánc gazdaságossága az, ami miatt az egyéb faktorok, így a légellenállás és a gumiabroncsok fogyasztásra, hatótávra gyakorolt hatása felerősödik a villanyosok esetében.
Ha már ennyit beszéltem az elektromosokról, és ajánlottam is a tesztjeinket, amikben a típusjelzésekről már megemlékeztem, akkor elárulok még egy apróságot. Tradicionálisan a fülke betűjele után állt a lóerőt jelölő 3-as számcsoport, tehát R460. Azonban a síkpadlós S széria és az 500-as motor kombinációja kísértetiesen hasonlít egy német luxuslimuzin kódjához, ezért néhány éve megfordították a sorrendet, és azóta 500S szerepel a homlokfalon, és ehhez igazodnak a többiek is a moduláris fülke családból. A legnagyobb élményt természetesen az összkerékhajtású veterán katonai teherautó jelentette. Az összes zárat összezártuk, kézigázzal rögzítettük a fordulatszámot, és szépen, egyenletesen felpöfögött a legmeredekebb hegyoldalra is. Már biztos kértelek rá, hogy iratkozz fel, azért a biztonság kedvére mondom még egyszer, meg légy nyomd meg a csengőt is. Köszi, király vagy. Én szaladok be a melegbe, mert látod, azért itt elég hideg van. Szia, találkozunk legközelebb! Válassza ön is a Bosch Power akkumulátort és a megbízható motorindítást.